Ha ősi debreceni család gyermekét kérdezem meg arról, hogy mi az, hogy civis, ő is el tud bizonytalanodni. Azért vannak olyan irodalmi példák, ahol azért kiderül, hogy ki a civis. Mocsár Gábornak van egy könyve, aminek az a címe, hogy Dili bábjaim városa. És ebben a könyvben nagyon alaposan jellemzi a debreceni polgárt, hogy milyen a mentalitása, milyenek az emberi kapcsolataik, milyen az életmódja, és elmondja, hogy ennek a történelmi gyökere nagyon-nagyon valós, hiszen az a város, amelyik a török hódoltság alatt nem tartozott se a törökökhöz, se a királyi Magyarországhoz, se Erdélyhez, jobbra-balra fizette a sarcot, csak azért, hogy a szabad királyi város rangját meg tudja tartani, és szabadon tudjon kereskedni. Most ebbe a városba, ha valaki kívülről jött, azzal vigyázni kellett, mert nem biztos, hogy jó szándéka volt a gyűjtmentnek. A másik oldala viszont az, hogy ha egy város ilyen magára utalt állapotban van egy emberi közösség, akkor ott belső rendnek kell lenni, fegyelemnek kell lenni. Ha azt mondják a civis emberre, hogy nehezen hajlítható, amikor vitában vesz részt, és nagyon sokáig ragaszkodik ahhoz az álláspontjához, amit elgondol valamilyen dologról, akkor ez nyilvánvaló egy tartás, amit a debreceni családok gyermekei generációkon keresztül fontos értékként tartanak számon. Az a helyzet, hogy ha a kertvárosba jár az ember, és látja a házakat és a közöttük lévő erődítményszerű kerítéseket, ezek a falak nagyon sok mindent kifejeznek. Én meg egy olyan helyen nőttem föl, ahol az 5. szomszédot láttam, hogy kiment ásni, hogy átjött a szomszédból a tyúk, és akkor az a kerítés alatt ugye át tudott jönni, és akkor átkiabáltunk egymásnak, hogy Józsi bácsi mi újság van. Teljesen más volt az ottani embereknek a viszonya egymással, sokkal nyíltabb, lazább volt, de nekem valahogy tetszett az, hogy fegyelmezettebb világ, és van megfoghatatlan, de valami olyan az alkotást, vagy a munkát segítő légkör, ami nekem kell, nagyon. Mert nekem is megvolt az elszántságom a zenei pálya felé, és úgy gondoltam, hogy ez a közeg ez nagyon sok jót fog tenni velem. Hát, mint ahogy tett is, hiszen az egész életem gyakorlatilag az alkotó része, meg még hát most is így van, meg a családom, meg a gyermekeim. Tehát mind itt születtek, itt éltük, a család itt élte az életét, és minden olyan lehetőség rendelkezésre állt, amivel ki tudtunk teljesedni.